Május 24-én ünnepélyesen átadták a Bálint Ágnes Kulturális Központot. A hétvégén rendezték meg Vecsésen a Bálint Ágnes Mesefesztivált. Testületi ülést tartottak május 28-án a képviselők. Adásunk végén beszámolunk a város legfrissebb sporteseményeiről. Köszöntöm kedves nézőinket, önök a Williams Televízió Vecsési Magazin című műsorának május 31-i adását látják. Nézzük rövid híreinket. A polgármesteri hivatal tájékoztatása szerint egész évben tűzgyújtási tilalom van érvényben Vecsésen. Szigorúan tilos a kerti zöld hulladék, avar és egyéb hulladék égetése. A fentiek betartását az önkormányzat közterület felügyelői és mezőőrei útján ellenőrzi, melynek megszegése bírságot vagy feljelentést vonhat maga után. A zöld hulladék elszállításához átlátszó zsák vásárolható a polgármesteri hivatalban vagy a Vetűz Kft-nél, és az abban az ingatlan elé kihelyezett zöld hulladékot a Vetűz Kft. Munkatársai elszállítják, olvasható a közleményben. Trianoni megemlékezés tart június 4-én a Megmaradás téren az Orbán Balázs erdélyi kör. A megemlékezés délután 4 órakor kezdődik. Június 14-én 17 órakor kezdődik a városi ünnepség a Szent István téren. Vecsés újratelepítésének 227. évfordulóján adják át a városi kitüntetéseket és az elismeréseket is. Május 24-én 16 órakor ünnepélyesen átadták a Bálint Ágnes Kulturális Központot. A Williams Televízió élőadásban közvetítette az eseményt. Most részletes összefoglalót láthatnak a megnyitóról. A Bálint Ágnes Kulturális Központ pénteki ünnepélyes megnyitóján részt vett dr. Kövér László, az országgyűlés elnöke, dr. Szűcs Lajos, a Pest megyei önkormányzat elnöke, az országgyűlés jegyzője, Pogácsás Tibor, országgyűlési képviselő, dr. Tarnai Rihárd, a Pest megyei kormányhivatal vezetője, Azari Zsuzsanna, a Vecsési járási hivatal vezetője, valamint Molnár Imre és Bükk László, Vecsés nyugalmazott és Szlahó Csaba városunk jelenlegi polgármestere, Tábori Ferenc és Pável Béla alpolgármesterek, a képviselőtestület tagjai, Takács Mária, korábbi és Mohainé Jakab Anikó jelenlegi jegyző, továbbá a szomszédos települések polgármesterei, jegyzői, kulturális intézményeinek vezetői is. A himnusz elhangzása után dr. Kövér László, az országgyűlés elnöke mondott ünnepi beszédet. Az országgyűlés elnöke ezután Bálint Ágnes búcsúját idézte. Csodaszép életem volt, meseszép. Ennél nagyobb dolgot egy átdolgozott élet után kevés ember mondhat. A házelnök kiemelte, hogy az írónő élete része volt Vecsés életének, éppen úgy, ahogy meséi révén Magyarország életének is. Dr. Kövér László a megnyitón a Vecsési Magazinnak nyilatkozott.
Nehézségek ide, válság oda, szerencsére azért a gyarapodásnak is vannak jelei, úgyhogy remélem, hogy az előttünk álló évben, illetve években a következő 7 éves európai pénzügyi időszakban is lesz majd sok forrás arra, hogy a településeink, városaink ne csak a központjai korszerűsödjenek, újuljanak meg, hanem minden egyéb tekintetben is a fejlődésnek a jelei láthatók legyenek. Hát ez a kultúrház, ez egészen kiváló, úgyhogy most így rövid 10-15 perc alatt sikerült csak úgy futtába bejárni. Gratulálok mindenkinek, aki ebben részt vett. Ahogy általában egy gazdasági társaságnál a szórakozásra jut a legkevesebb pénz, hiszen minden másra kell fordítani. Úgy egy országban is gondolom, hogy a kultúrára azért általában nem jut annyi, mint amennyinek kéne. Ez így van, és a kultúra munkásai azok panaszkodnak is, hogy jóval kevesebb pénz jut, mint amit szeretnének, hanem ami reálisan elegendő lenne ahhoz, hogy egy bizonyos kulturális színvonalat fenntartsunk az országban, és az igaz is. De azért bizonyos szempontból ez egyoldalú kép, mert lehet, hogy éppen a kultúra működésének a napi finanszírozására arra talán most a adott helyzetben kevesebb jut, mint szeretnénk, de ahogy láthatjuk, azért a kultúra tereinek, annak a szintérnek, ahol egyáltalán a kultúrát át lehet adni az embereknek, annak a terei azért bővültek az elmúlt esztendőkben is. Hadd legyen egy úgymond civil kérdésem, és önhöz melyik művészeti ág áll a legközelebb? Nagyon szeretem az irodalmat, tehát szeretek olvasni. Én még annak a generációnak vagyok a tagja, amelyiket úgy, ahogy volt, megtanítottak nem csak olvasni, hanem az olvasást szeretni is. És talán elmutatom ezt a filmről is, hogy szintén amikor még mi jártunk gimnáziumba, akkor még ügyeltek arra, vagy próbáltak időt fordítani arra, hogy megtanítsák nekünk azt, hogy a film az egy fontos műfaj. Tehát mondhatnám azt is, hogy az irodalommal egyenértékű, hogyha ki tudjuk válogatni az értéket a sok szemét közül. Remélem, hogy azért a gyerekeink, unokáinknak is módja nyílik arra, hogy legyen idejük és kedvük olvasni, illetve a rengeteg filmből, amit láthatnak a televíziókon keresztül, meg a különböző médiumokon keresztül, abból az értéket is ki tudják válogatni maguknak, mert azt gondolom, hogy életre szóló élményeket lehet szerezni ezáltal. Köszönöm szépen! Köszönöm! Az ünnepi köszöntőt a Bálint Ágnes Kulturális Központ átadásán az intézmény vezetője folytatta. Kis Tóth János elmondta, hogy megyei és térségi kezdeményezések indultak el az elmúlt évtizedekben Vecsésen, a színjátszás, a tánc, majd a képzőművészet területéről. Itt futott be fényes pályát a Jókai Kultúrcsoport, a Vecsési Német Nemzetiségi Tánccsoport, a Vecsési Vegyes Kórus, a Majdani Koncertó Harmónia Énekkar, és többek között a Balla Péter Népdalkör is. Közművelődési szinterekre, ahol segítőnek tudjuk a tudást, a képesség gyarapodását, a művelődés eszközeivel, hogy jól felkészült emberfőkkel gyarapodjon társadalmunk, hogy otthonra lehessen a magyar és egyetemes műveltségnek. A kulturális központ küldetése kell, hogy legyen a művelődés közvetítése, a közművelődés animálása, hangsúlyozta az igazgató, akit a megnyitó után az intézményről kérdeztünk. Megtelt az épület, igaz, hogy jelen pillanatban a protokoláris meghívóval rendelkező emberek számára, de holnap a nagy közönség is ellátogathat majd ide. Milyen érzés végig tekinteni ezen a rengeteg emberen? Hát fantasztikus. El se kell mondanom, fantasztikus. Ezt vártuk már nem is tudom mióta, nagyon régóta, hogy bejöjjenek, hogy zsivongjanak, hogy tapsoljanak a műsornak. Úgyhogy én nagyon-nagyon boldog vagyok, nagyon örülök, és hogy ilyen sokan elfogadták a meghívást, ez külön öröm számomra. Balról jobbról azt lehet hallani, hogy milyen színvonalas a megnyitó, de gondolom, hogy ezt a színvonalat, ezt majd tartani kívánják a további programokra is. Hát én azt gondolom, hogy a programok nyitánya e megnyitó. Pontosan azért gondoltuk, hogy egy ilyen színvonalas megnyitóval kedveskedünk a vendégeknek, hogy a jövőben is ez a gondolat érvényesüljön, hogy pontosan ilyen minőségi produkciókat kívánunk bemutatni. Új épület, ön viszont a régi, de gondolom, hogy a megújult feladatok önt is megújítják majd. Hát természetesen. Ez a ház sokkal nagyobb léptékekkel nagyobb, mint a József Attila Művelődési Ház volt. Mert hát ez a Bálint Ágnes Kulturális Központ.
Egy egészen más gondolatiság, ami ebbe a házfalaiba beköltözött, amikor mi a tervezőasztal mellett elkezdtük ezt rajzolgatni, elkezdtük tervezgetni, és kigondolni azokat a funkciókat, amelyeket beleálmodtunk ebbe az épületbe. A Bálint Ágnes Kulturális Központ épületét Fazekas Miklós építész tervezte. Gondolom már nagyon sokszor elmondta, de kérem most is tegye meg, hogy hogyan álmodta meg ezt a házat, ezt az épületet. Ez egy hosszú dolog volt, nagyon örülök, hogy tetszik, én is nagyon pozitív visszhangokat hallottam az épületről, és most így, hogy a használatát is látni fogjuk, akkor kiderül az, hogy belülről is nagyon sok funkció használható, nagyon sokféleképpen használható az épület. Ez egy hosszú folyamat volt, többször változtak az építetői megrendelői elképzelések, háromszor kellett áttervezni az épületet, ugye itt a költségvetési variációk miatt, de végül is így, hogy most végre elkészült hosszú idő után, nagyon jó dolog benne lenni abba a térbe, és látni azokat a tereket belülről, amiket annak idején kitaláltunk, és amit meg lehetett tervezni, és utána elkészült. Milyen instrukciókat kapott, illetve mennyire kapott szabad kezet? Szabad kezet azt kaptam, valamennyit meg kellett tartani a régi épületből, és ugye el kellett helyezni ezt ebbe a környezetbe, ami adta az épületnek a tömegét, a megjelenését. Ugye egy építési program, egy megrendelő igény az jelentkezik. Ez meghatározza alapvetően, és a szabad formálásra is azért kellőképpen kezet kaptam, ahol meg tudtam valósítani azt, amit én szerettem volna ebből az épületből kihozni. Tehát nagyon rugalmas megrendelői hátterünk volt, ami lehetővé tette ezt. Van egy kis mesebeli jellege, ezt lehet, hogy most már az emberek csak belelátják, de bele is képzelte, bele is tervezte? Nem mesebeli jelleg volt. Egy tömegelképzelés volt, ami nekem mindig hiányzott Vecsésről, és kaptunk itt egy olyan lehetőséget a település központjába, a város központjába, ahol talán egy olyan városmagot el lehetett indítani, és ez nekem ez a földtípusú épület hiányzott igazándiból Vecsésről mindig. Tehát egy olyan természetes anyagok, annak a megjelenése, és ez a tömegformálás. Nekem ez mindig hiányzott, ezzel én most megvalósítottam egy darabot az elképzeléseimből, az álmaimból. Szintén az álmok megvalósulásáról beszélt ünnepi köszöntőjében Szlahó Csaba polgármester is, aki üdvözölte a vendégek között Bálint Ágnes két lányát, Annát és Ágnest. Teller Ede szerint az ember kötelessége, hogy optimista legyen. Ezért ő úgy tekintett a jövőre, mint nyersanyagra, amelyből valamit teremteni kell. A városnak, a közösségnek, a közelmúltja ennek az optimista akaratnak a sikere. Közös sikerünk, amire joggal lenne büszke az a tündér is, akinek varázsvesszeje valamikor 23 évvel ezelőtt megtörte a fél évszázados átkot. Közösségünk visszakapta teremtő erejét, amelynek lenyomata ott van minden kilométer aszfaltban, minden újonnan felhúzott épületben, az eredményes pályázatainkban és a járási cím elnyerésében. Ez a lendület hozta magával a város történetének egyik legnagyobb beruházását, melynek kidolgozásakor azt tartottuk szem előtt, hogy visszaadjuk a városnak azt, amit 70 évvel ezelőtt a hódítók keletről és nyugatról elvettek tőlünk. Megépítsük azt a városközpontot, mely méltó ez a közösséghez, megépítsük azt a könyvtárat és azt a kultúrházat, mely méltó az itt élők hagyományaihoz. A város szívében áll, szimbolikusan is, mely a megújuló közösségi terekkel együtt Vecsés új jelképévé válhat. És miért éppen kulturális központ? Mert szentül hiszem, hogy igazán erős közösséget csak a kultúrán keresztül lehet építeni, ami láthatatlan szövetként nap mint nap újra és újra átfonja életünket. Kedves barátaim, van egy világszerte ismert kifejezés, melyet mi magyarok is gyakran használunk. Eszerint az éremnek mindig két oldala van, és bizony nem lehet az egyiket zsebre tenni anélkül, hogy ne tennénk zsebre a másikat is. Így vagyunk ezzel a mai nappal is. Alig ha állhatnánk ma itt, alig ha örülhetnénk a közös sikereinknek, ha ezeket a sikereket nem előzte volna meg sok évnyi kemény munka. És itt szeretném kifejezni köszönetemet az előző évtizedek városvezetőinek, képviselő testületeinek, különös tekintettel Molnár Imre és Bükk László, nyugalmazott polgármester uraknak, hogy előrelátó munkásságukkal megalapozták városunk fejlődését. Az ő tevékenységük a mai nemzedék eredményeit alapozta meg, mint ahogy nekünk, a mai városvezetőknek is a jövőbe kell tekintenünk. A nagy lehetőségek többnyire kemény munkának álcázzák magukat, ezért nehéz felismerni őket. Úgy érzem, ezt a tapasztalatot mindazok meg tudják erősíteni,
akik részt vettek már az elmúlt évtizedek terveinek, akár ennek a nagyszabású beruházásnak a megvalósításában. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nehéz dolog a jóslás, főleg a jövőre nézve. Én viszont azt mondom, és ebben talán egyetértenek velem, hogy nincs szükségünk jóslásra, ha jövőnket mi magunk alakíthatjuk, ha lehetőséget kapunk a jövőnk alakítására. Úgy gondolom, hogy ennek az épületnek az átadása és a falai nem csak arra emlékeztetnek minket, hogy a kultúrának végre városunkban is szép az otthona, hanem arra is, hogy kitartásunk és a megfeszített munka mindig elnyeri méltó jutalmát. Ezúton is szeretném megköszönni mindazoknak a fáradozását, akik kivették részüket a terveink megvalósításában. Köszönöm az itt élők türelmét és támogatását, mely a nehéz pillanatokban is erőt adott a folytatáshoz. Kívánom mindannyiunk érdekében, hogy ez az épület teljesítse be a hozzáfűzött reményeinket. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket! Az ünnepi köszöntők után a katolikus egyház részéről dr. Huszka Mihály plébános, valamint Heinemann Ildikó evangélikus tiszteletes asszony megáldották az épületet. Hallgasd meg hát kérésünket, és add, hogy mindazok, akik a tudomány és művészet művelése céljából a könyvek ezen otthonát és ezt a házat fölkeresik, igéd bölcsességének mindenkor szolgáljanak, és a helyes tanításban jól tájékozódva a világ emberibbé tételében folytonosan közreműködjenek Krisztus a mi Úrunk által. Okosságot ad a tudatlannak. Uram, igéd, lélek és élet. Az Úr végzése igaz, megvidámítja a szívet. Az Úr parancsa világos, fény gyújt a szemnek. Uram, igéd, lélek és élet. Istenünk, minden tudomány ura, mutassa meg nekünk útjait, Krisztus az örök bölcsesség, tanítson meg minket az igazság igéire, a Szentlélek a boldogságos fény mindig világítsa meg értelmünket, hogy az igazat és a jót megismerjük, és amit megismertünk, azt életté is váltsuk. A mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása szálljon le rátok, és maradjon veletek mindenkor. Isten kegyelmébe és oltalmába ajánlom ezt a házat, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Áldott legyen mindenki, aki átlépi a küszöbét, és Isten békesség, amely minden emberi értelmet meghalad, nyugodjék ezen a házon, a bejövőkön, a kimenőkön, mindörökké. Istenek népe, az Úr áldjon meg, és őrizze meg téged. Az Úr világosítsa meg az ő arcát te rajtad, és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő arcát te feléd, és adjon néked békességet. Amen. Dr. Kövér László, Szlahó Csaba és Kistóth János a Nemzeti Színű Szalag átvágásával ezután jelképesen átadta a Bálint Ágnes Kulturális Központot.
hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar. Bölcsőd az, és majdan sírod is, mely ápol és eltakar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt, ez, melyhez minden szent nevet egy ezred év csatolt. Itt küzdtenek honért a hős Árpádnak hadai, itt törtek össze rabigát Hunyadnak karjai. A szózatot Varsa Mátyás színművész szavalta el, majd Így élünk mi címmel ezután a helyi művészeti csoportok bemutatói következtek Román Sándor rendezésében.
Megtörtént a Bálint Ágnes Kulturális Központ ünnepélyes átadása, megnyitása, hogy érezte magát? Nagyon jól, nagyon remek műsor volt. Az első műsor rész, ahol a becsesiek mutatkoztak be, az nagyon sokszínű és nagyon látványos volt. A második része az pedig kicsit bohókás volt. Fábri Sándort különösen szeretem, mert szókimondó és jó szónoknak és jó beszélőkéjével rendelkező embernek tartom, úgyhogy jól éreztem magam nagyon. Ön is vecsési, mennyire ismerte Bálint Ágnest, akár személyesen, tudta-e, hogy hol lakik, vagy csak a televízióban a mesefiguráit? Hogyne, hát nagyon sokat bicikliztem a ház felé. Akkoriban azért a 70-es években keveset tartózkodott Vecsésen. Tudtuk, hogy melyik az a ház, meg természetesen tudtunk minden meséről. Ahogy itt el is hangzott, bár a fekete-fehér tévén nem igazán tudtuk eldönteni, hogy a mazsola az milyen színű, hogy valóban zölde, és utána később, amikor könyvben láttam, már kicsit érettebb gyerekként, akkor csodálkoztam el, hogy milyen színei vannak a Manócskának, vagy Cicamicának, vagy a Futrinka utcának, úgyhogy nagyon jó emlékeim vannak erről az időszakról, és természetesen Frakkot, a macskák rémét is nagyon szerettem. Az első saját kutyám éppen ezért egy vizsla volt. Úgy látom, hogy akkor valóban megvolt ennek a mesének a hatása már a felnőtt korra is. Azonban térjünk rá a Bálint Ágnes Kulturális Központra, egy hatalmas, új, modern épülettel gazdagodott, nem csak Vecsés, hanem a vecsési járás is. Mindenképpen, és szinte az egész, nem csak a No Man's No Man a Bálint Ágnes névből, de az építéséből adódóan is meseszerű, hiszen olyan sok minden, olyan sok fordulat volt ennek a háznak az építésében. Sokszor már úgy is látszott, mint a jó mesékben, hogy nem is sikerül majd befejezni. Elment a beruházó, a kivitelező, kevés volt hozzá a pénz, de én azt gondolom, hogy a város vezetése, és hogyha egy picit én is tudtam benne segíteni, akkor odáig jutott, hogy mégis befejeződött, és a vége az egy igazi mesei befejezés volt. Mindenki jól érzi magát, és boldogan él, ameddig a ház épült.
A Bálint Ágnes Kulturális Központ átadásán az ünnepi pohárköszöntőt Tábori Ferenc alpolgármester mondta, majd az úgynevezett kulisszajárás keretében a meghívott vendégek megtekintették az új épületet. Május 25-én és 26-án mesésvárossá változott Vecsés. Itt rendezték meg először, de nem utoljára a Bálint Ágnes Mesefesztivált. A Mesefesztivál egy hatalmas karneváli hangulatú felvonulással kezdődött, amelyen jelmezbe öltözött és táncra perdült a város apraja nagyja. Mielőtt a menet a főtérre ért, a hangulat már a tetőfokán volt. Szia, Kiskalóz! Hogy tetszik a Mesefesztivál? Jól. Miért pont Kiskalóz lettél? Mert az volt otthon a jelmezünk. Ki festett ki téged? Anya. Ismered Bálint Ágnest, Mazsolát, Kukoritkot, Kodát, Frakkot? Igen. Ki a kedvenced? Melyik mesefigura? Mazsola. Milyen játékokat néztél ki magadnak? Mivel fogsz majd itt foglalkozni délután anyukáddal? Még nem tudom, de jó játékok vannak. Úgy látom, hogy szeretik Bálint Ágnes, mesefigurák vannak a kezében. Itt vásárolta? Igen. Miért pont Mazsolát és Tádét? Azok a kedvencek. Ez a két kedvenc azért. Gyerekkorában nézte, vagy néha-néha feleleveníti most is? Gyerekkorunkban rendszeresen néztem ezt a mesét. És úgy látom, hogy egy igazi kis Mazsola is van ön mellett, legalábbis remélem, hogy nem tévedek, de tévedek, ő Tádé. Igen, most, hogy megfordult, látom a rózsaszín foltokat. Szia, hogyha lenyelted a fagyit. Hogy vagy, Tádé? Jól, csak melegen van ebben a ruhában. Mikor veszed le? Hát, hazamegyünk anyuékkal, és átöltözök, és visszajövünk. Milyen programokra jöttök majd vissza? Mi az, amit mindenképpen vársz? Hát, nem tudom, mindegyik jó. Miért pont Tádé lettél? Hát, anya nagyon szereti. És te? Igen, eléggé. Honnan jöttek egyébként? Hol csatlakoztak be? Vecsésről. Petőfi Sándor általános iskola. Mi a véleményük a Mesefesztiválról? Nagyon jó, nagyon jó. Reméljük több is lesz belőle. Van csatakiáltásod, indiállány? Nincs. Ki volt Bálint Ágnes meséiből a kedvenc mesefigurát? Frak, Kukori és Kotkoda, Mazsola, stb. Nekem Frak a macskák, Réma. Ő a kedvenced? Van otthon kutyád, macskád? Csak kutyám. És hogy hívják? Sziszi meg Csöpi. Hogy tetszik a rendezvény? Hát a rendezvény tetszik jól, és szép, és örülünk, hogy sokan vannak, sok a gyerek, és azért örülünk, hogy ilyen szülöttje van Vecsésnek, és van a Bálint Ágnes emlékház, az is nagyon szép, és most az, hogy ez a Mesefesztiválról szól, az új építményről szól, ez nagyon nagyszerű. Ez hatalmas élmény az embereknek, nekünk, időseknek, szépkorúaknak. Fog majd ide járni a kulturális központba? Hát szeretnék. Ha az erőm engedi, jó Isten úgy segít, akkor hogy ne jönnék? Hát így van ez. Az unokámat fogom hozni, hogy szokja meg, hogy milyen szép emlék van nekünk, és hogy ő rájuk hagyatkozva ez az emlék. Yeah.
Ezen a napon a gyerekeké volt a főszerep. Az óvodások előadása után dr. Szűcs Lajos, a Pest megyei közgyűlés elnöke mondott beszédet, majd percnél dr. Gál Ildikó, európai parlamenti képviselő köszöntötte az egybegyűlteket. Üdvözöljük Vecsésen, már úgy tudom, hogy nem először járt már itt. Igaz, hetente megfordulok szinte Vecsésen, azt kell mondjam, hiszen élvezem Vecsésnek a vendégszeretetét a tekintetben, hogy amikor elmegyek Brüsszelbe, akkor a kocsimat itt hagyom, és utána, amikor hazajövök, akkor újra jövök érte, tehát hetente kétszer gyakran megfordulok itt. Van, amikor szünetek vannak közben természetesen, de hát a főutcát azt kiválóan ismerem. És most már azt is tudja, hogy Bálint Ágnes Vecsésen lakott, ahogy a megnyitó beszédében is elmondta, hogy ez eddig nem volt ismeretében, viszont a meséket nagyon is jól ismeri. Hát igen, három gyerekem van, és a Bálint Ágnes meséihez nagyon kötődnek, már csak azért is, mert én is hozzájuk kötődök, és nagyon szívesen meséltem a Bálint Ágnes meséit. Még mindig megvan a könyvtárunkban, ha mondhatom ezt, az a kis zöld mesekönyv, amin mazsola van rajta, és nagyon örülök, hogy Bálint Ágnes tényleg Vecsés szülötteként névadója lehet ennek a kulturális központnak. Ő volt az, aki olyan üzeneteket tudott a meséjével elküldeni a gyerekekhez, ami felnőtteknek is szólt, és tényleg hangulatos mesék voltak. Nagyon jó érzés volt a mesék előtt otthagyni a gyerekeket, mert tudtuk, hogy jó helyen vannak. 10 perc nyugalom volt egészen biztosan akkor este. Másrészt tényleg a bábok csodálatos alkotások voltak a zenével összhangban, úgyhogy én nagyon-nagyon élvezem a Bálint Ágnes meséit, bábjátékait még a mai napig is. Minden szereplőjével együtt, a Futrinka utca frakjával, szerénykével, Lukréciával, biztos sok kis cica kapta ezt a nevet, meg kutya is ezt a nevet, aztán a mazsola és a tádé, az örök zsörtölődésük a mindennapjainknak is a része, úgyhogy örülök ennek a központnak. Annak is örülök, hogy olyan lehet ez a kulturális központ, amelyik szervesen illeszkedik ebbe a városképbe, a városközpont megújításának egy eleme. Másrészt annak is örülök, hogy tényleg gondolkodtak, amikor a kulturális központot létrehozták, megtervezték. Nem egy funkcióra készült, hanem több funkcióra. Helyt kap benne sok minden, ami a városnak a fejlődését, épülését, gyarapodását szolgálhatja. Az energia ellátása is, megújuló energia, tehát tényleg még arra is gondoltak, hogy az üzemeltetése olcsó legyen a lehetőségekhez képest. Másrészt a táncháztól, a nyelvi laboroktól kezdve a helytörténeti kiállításig, de talán egy vecsési hagyományőrző bálnak a megrendezéséig, egy színházi előadásig, minden helyet kaphat benne. Öntől kérdezem, hiszen ugye, ahogy említette, igen sűrűn jár európai parlamenti képviselőként Brüsszelbe, ez az épület, ez az intézmény megállná-e Belgiumban a helyét? Hát abszolút. Mindig az az épület állja meg a helyét, amelyiknek van funkciója, és amit örömmel fogadnak az ott lakók. Voltam már olyan átadáson, ahol éppen össze kellett gerebézni, ha azt mondjam, az érdeklődőket, mert nem érezték az ott lakók, hogy az övék lenne ez a épület, amit éppen átadnak, vagy beruházás. Na most nem ez történt, alig tudtam bejönni a utcába, tele volt kocsival, tele volt emberekkel, babakocsit toló anyukákkal, és amikor ide érkeztem, azt láttam, hogy az előadóknak a száma óriási, és ezek mind Vecsésről kerülnek ki. Én azt gondolom, hogy ezek a gyerekek az óvodáskortól kezdve tényleg a felsős nagyiskoláskorig örömmel és várták, ahogy beszéltem az emberekkel, hogy mikor történik már meg az átadása, mikor jöhetnek be megnézni, és óriási forgatag van, és még az idő is kedvez, úgyhogy Vecsés igazán örülhet a mai napon. A mai nap hatására, átvéve ezt a hangulatot, és átszellemülve Bálint Ágnes meséitől, mikor kerül-e legközelebb majd az önök polcáról a mazsola könyv? Hát remélem, hogy az unokáim is majd forgatják. 2013. május 25-én szombaton 11 órakor Szlahó Csaba polgármester jelképesen átadta Kistóth Jánosnak, a Bálint Ágnes Kulturális Központ igazgatójának, és Vadászi Istvánénak, a Róder Imre Városi Könyvtár vezetőjének az épület kulcsát.
Tisztelettel köszöntök mindenkit, kedves gyerekeket, szülőket, felvonulókat, a művészeti csoportokat, és nagy öröm ez a mai nap. Öröm, hogy itt lehetünk, és hogy végre birtokba vehetjük ezt a szép művelődési kulturális központot. És azt kívánom magunknak, hogy minden vecsési jöjjön el, nézze meg, vegyük birtokba, használják, és látogassák ezt a szép épületet. Összpontosítottuk benne minden funkciót, ami a kultúrával kapcsolatos. A gyerekkönyvtárat, felnőtt könyvtárat, az egykori művelődési ágat, a kiállítótermet. Van benne játszórész, játszóház, illetve nyilván le lehet ülni egy kávéra, hogyha valaki nagyon megfáradt az olvasásba. Úgyhogy arra kérek mindenkit, hogy nézzék meg, nézzenek körül. Azért építettük becsésiek pénzén, az unió támogatásával, hogy használjuk. Szeretném az épület kulcsát ünnepélyesen átadni, szimbolikus kulcsát a könyvtár vezetőasszonyának, illetve a művelődési ház igazgatójának, Vadász Istvánnének és Kistóth János. Megtörtént a Bálint Ágnes Kulturális Központ, mint protokolláris, mint pedig a nagy közönség számára történő átadása. Mit jelent egy ilyen esemény egy polgármester életében? Hát ez nagyon fontos nyilván az én életemben és az egész település életében, hiszen hiánypótló beruházást sikerült befejeznünk, az egész főtér megújítást, az új kulturális központnak a megépítése nagy dolog. 70 éves mulasztásos állapotban volt a város ezzel kapcsolatban. Tudjuk, hogy a német csapatuk ugye magaslati pontnak tekintették az előző nagyon szép épületet, amit a 30-as években építettek, és 44-45-ben ezt a levegőbe repítették, csak úgy, mint a falusi templomot. Tehát ez a mai nap az öröm napja, és azt gondolom, hogy ezek azok a napok, amiért igazán megéri dolgozni, megéri összefogni. És ha volt nekünk, vecsésieknek annyi erőnk, hogy sokszor felálltunk már a padlóról, sokszor a nulláról kellett kezdeni ebben a városban, az elmúlt 227 esztendőben. Volt az őseinkben annyi erő, annyi élni akarás, hogy az üszkös romokból mindig újra tudtak építkezni, akkor ez nekünk is a kötelességünk, illetve példát kell mutatni a jövő generációnak, mert ezt az épületet azért valahol nekik is, és nekik építettük. Remélem, hogy birtokba veszik és használni fogják. Amire különösen büszke vagyok, hogy a megnyitó műsor alatt is vecsési csoportokat láthatunk. Tehát a kulturális műsor rész eleje, fél óra, az egy vecsési sűrített előadás volt, a vecsési művészeti csoportok tudományát mutatták be a nagy közönségnek. Tetszett a házelnök úrnak, tetszett mindenkinek, aki ezt látta, és jó is volt egyébként. Ez nem a szokásos protokoll, igen, tetszett. Mindenből megfelelő mértékkel tettek bele, úgyhogy színvonalas műsort tudtunk leadni mi vecsések, és ez nem volt minden, ez még csak a kezdet, mert ennél sokkal többen rendelkezik a vecsési közösség, a vecsési művészeti csoportok. És ami aztán még büszkeséggel töltött el, hogy a vecsési művészek keze munkáját dicsérte, az a díszítés, dicséri az a díszítés, amit itt lehet látni. Ez a visszafogott, nagyon ízléses design, amit megterveztek, a képek, és minden gyakorlatilag, ami a díszítéshez hozzátartozik. Egyetlen egy kivétel van, amelyet egy ecseri ólomüveges készített, a vecsési címer és a városi címer, de ott is a vecsési üveges volt az, aki a háttérmunkát segítette és hozzáadta. Úgyhogy ez egy 100% vecsés, én úgy tekintem ezt az épületet, vecsési összefogásból készült a vecsésieknek, és remélem, hogy a jövőben nagyon nagy szolgálatot tesz majd ez a ház mindannyiunknak.
Még csak annyit szeretnék hozzátenni, hogy nagyon sok funkciót sűrítettünk ide. A két könyvtár, gyerekkönyvtár, felnőtt könyvtár, az egykörű művelődési ház, a kiállító terem, és végre van helye a rendezvényeinknek, esküvőknek, báloknak, mindenféle nagyobb rendezvénynek ebben a szép teremben. Azért lett ilyen multifunkcionális, úgyhogy remélem, hogy belakjuk, és jó szívvel fogjuk használni. Az intézmény tehát megnyílt a nagyközönség számára, amely remény szerint rendszeres találkozó helye lehet majd gyerekeknek, felnőtteknek, időseknek egyaránt. A Vecsési Zeneiskola diákjait sem kellett bíztatni egy kis spontán zenélésre a színházterem színpadán. A Mesefesztivál keretében a kulturális központban megtekinthetőek voltak a vecsési gyerekek rajzai, amelyet a szervezők rendhagyó módon a padlón állítottak ki. Így Óz mesebeli sárga útja helyett gyerekrajzok vezettek a Mazsola játszóházig, ahol a 2 és 12 év közötti gyerekek most csak előjegyzést követően tudták kipróbálni az úgynevezett dühöngőt. A 7 év alatti gyermekeket ezentúl a nekik szánt foglalkoztatószoba várja, természetesen itt is Bálint Ágnes mesefigurákkal. A Vecsési Művelődési Intézmények történetét egy fotókiállítás mutatta be, egészen a napjainkig. Az aulában és a kávéházban pedig szintén helyi művészek munkáit lehet megcsodálni. A könyvtár is tömegeket vonzott a Mesefesztivál hétvégéjén. A barátságos környezet várhatóan bővíti majd a jövőben a könyvtárba látogatók számát. Eközben a színpadon és a főtéren előadók sora és foglalkozások, játékok sokassága várta a családokat. A Mese utcában a Gammelkör tagjai segítettek a kézműveskedést kedvelő gyermekeknek papírtökházikót, mazsolabábot, valamint frakkot, lukréciát és szerénkét készíteni. Az arcfestő előtt sor kígyózott, akárcsak a kürtös kalácsossal szemben, de játékra talált ezen a hétvégén minden gyermek. A színpadon fellépett többek között a Labda Rózsa Népdalkör, Szalóki Ági, a Kolompos Együttes, Rúzsa Magdi és Takács Nikolász. Csak az Alma zenekar kissé zárt körűvé alakult koncertje és az égen lévő sötét felhők árnyékolták be valamelyest a fesztivál hangulatát. A kis vonat a várakozásoknak megfelelően igen népszerű volt, és folyamatosan szállította a vendégeket a Bálint Ágnes emlékházba, ahol a pónilovaglás mellett népi játékok és az Ametiszt együttest Mazsola és Tádé című színvonalas bábelőadása nevettette meg a gyerekeket. A hosszú hétvégét az újonnan megnyílt Bálint Ágnes kulturális központban a Miss Orchestra Szimfonika zenei világutazása zárta. Ennek a mesés hétvégének tehát itt a vége, fuss el véle, de jövőre ismét vár a Bálint Ágnes mesetár. Aki nem hiszi, az majd járjon utána. Testületülést tartottak május 28-án a képviselők. Az ülésen számos éves beszámolót fogadtak el, valamint rendeletet alkottak a zárszámadásról is. A részleteket Szlahó Csaba a polgármester ismerteti. Folyamatosan jöttek a mérlegbeszámolók, tehát az önkormányzat tulajdonába, résztulajdonába, érdekeltségében lévő gazdasági egységek, vállalkozások, ZRT, KFT-knek a mélegbeszámolói jöttek sorba, tehát a Vecsés Nonprofit KFT, a Vetűsz mélegbeszámolója, a DPNV ZRT mélegbeszámolója. Ezeket a pénzügyi bizottság és a pénzügyi ellenőreink, illetve szakembereink megvizsgálták, és hát elfogadtuk minden esetben a mélegbeszámolókat. Igazából a zárszámadás volt a legfontosabb napirendje ennek a májusi testületülésnek. Mindig ez mutatja meg igazából az előző költségvetési évet,
így a 2012-es évet is most tudjuk igazából értékelni. Azt tudom mondani, hogy 660 millió forint pénzmaradványt tudtak összeszámolni a pénzügyeseink, és ami az igazából fontos, hogy ennek körülbelül a 15%-a az, ami szabad pénzmaradvány, majdnem 90 millió forint. Ez azért érdekes, mert a költségvetésünkben nem terveztünk egyáltalán pénzmaradvánnyal, óvatosságból. Most ez jól jön, és ilyenkor ez az összeg arra alkalmas, arra jó, hogy az önként vállalt feladatainkat, a beruházásainkat és a lehetőségeinket bővítsük ezzel az összeggel. Ennek a pénznek a jelentős része felhalmozási kiadásokra van szánva, hogy így mondjam, tehát 30 millió forintot gondoltunk nagyságrendileg útjárdaépítésekre, még pluszba azon felül, amit a költségvetésben megszavaztunk, illetve ügyességi pálya, játszótér és labdázó építésére 10 millió forintot tettünk be, ez még plusz 10 millió forint, mert a költségvetésben is szerepel egy ilyen tétel, valamint egyesületek támogatására, az alapítványok támogatására tudtunk még plusz pénzeket mozgósítani, ami nagyon fontos, és szeretném kihangsúlyozni, hogy például a nyári napközistáborban a gyermekek étkeztetésére itt tudunk pénzt biztosítani, ezt az állam nem finanszírozza, az önkormányzat pedig évek óta önként felvállalja ezt a feladatot, tehát a nyári napközistáborba eleve, hogy biztosítunk helyet, ez is pénzbe kerül, illetve az étkeztetésre, a nyári gyermekétkeztetésre szintén szánunk komoly összeget. Úgyhogy ezekből a tételekből áll össze gyakorlatilag ez a 90 millió forint, illetve amit menet közben az elmúlt pár hónapban elköltöttünk összegeket, azokat a lyukakat, amire ráterveztünk, azt most visszapótoltuk és vissza tudtuk pótolni. A többi pénz pedig ugye feladattal terhelt volt, ezek áthúzódó kifizetések, tételek, amiket most kellett kiegyenlíteni, vagy most kellett kifizetni, vagy most kell megvalósítani a maradvány érték. És még 24 millió forint az az összeg, ami egyébként a szakorvosi rendelőintézetnek a pénzmaradványa, ez igazából az ő dolga, ő gazdálkodik vele. Tehát ez a 24 millió forint is benne van a 660 millió forintos teljes áthozatban, pénzmaradványban. A testületi ülésen döntés született továbbá a Semmelweis bölcsőde intézményvezetői pályázatáról, valamint két oktatási intézmény nevével kapcsolatban is. Megválasztottuk a Semmelweis bölcsőde intézményvezetőjét, Báni Nagy Eszter volt eddig is a vezetője, és őt választottuk újra. Egyébként még egy pályázó és egy pályázat érkezett, ő rajta kívül, az ő pályázatán kívül, de sem a meghallgatáson nem jelent meg, sem a mostani testületülésen se, úgyhogy végül is érdemben nem is tudtuk értékelni az ő pályázatát. Gratulálunk a vezetőasszonynak, és hát köszönjük az eddigi munkáját is, és további eredményes munkát kívánunk a megszépült és megújult bölcsödében. Valóban a egykori önkormányzati intézmények, az iskolákról is tárgyalnunk kellett. Tudjuk, hogy ez összetett kérdéssé vált, hiszen ugyan az önkormányzat maradt a tulajdonosa ezeknek az ingatlanoknak, de a fenntartás ugye egyrészt az állam kezébe került, a Klebersberg fenntartóintézetek kezébe, másrészt pedig a Váci Egyházmegyéhez került a Petőfi iskola, és innentől kezdve nekünk véleményezési jogunk van. És vannak olyan kérdések, olyan módosítások, amivel mi nem értünk egyet. Például önkényesen az országos KIK megváltoztatta az intézményeink nevét, amit ugye egyrészt a testületek, a tantestületek, meg hát a vecsési közösség elfogadott. Nyilván olyan változtatások ezek, amik az egész országra érvényesek, például a grófi, hercegi, stb. Címek elhagyását javasolta az országos KIK, például ne legyen Gróf Andrássy Gyula iskola, hanem Vecsési Andrássy Gyula iskola. Ugyanakkor pedig a Grassalkovics Antal iskolánál a német név elhagyását javasolták. Mi ezekkel a változtatásokkal nem értettünk egyet, és ezt a véleményünket el is fogjuk juttatni az illetékesek felé. Úgyhogy erről született még döntés, valamint ugye a Petőfi iskola esetében a Váci Egyház megye felé egy olyan kérvényt, levelet fogunk elküldeni, amelyben kérjük, hogy a német nemzetiségi nyelvoktatást a továbbiakban is próbálja megoldani a fenntartó és az iskola közösen, ha máshogy nem, legalább egy év folyamban, ugyanis most per pillanatban a helyhiány miatt egyszerűen nem nagyon fogják tudni a feladatot ellátni, legalábbis jogszabályi kereteknek megfelelően, a törvényi kötelezettségnek megfelelően. Megkérjük a fenntartót és az iskolát, hogy legalább egy év folyamon próbálják továbbvinni a hagyományápolást, mert ha most ezt így elfogadjuk ezt a
elfogadják ezt a pedagógiai programot, mert nem nekünk kell elfogadni, akkor gyakorlatilag felmenő rendszerben megszűnik a német nemzetiségi nyelvoktatás. A német nyelvoktatása nem, az egy más dolog, de a nemzetiségi hagyományápolás az igen. És hát a nyelvórák is ugye 5-ről 3-ra csökkennek a német esetében. Viszont be lehetne indítani mondjuk az angol oktatást, tehát mindennek van előnye, hátránya, de mi azt kérjük, hogy valami kompromisszumos megoldás szülessék. Az évfolyamonként egyik osztály maradjon német nemzetiségi nyelvet oktató osztály, ha ez lehetséges. Feljutott az első osztályba a vecsési Old Boys labdarúgó csapat. Az MLTC ellen 4-2-es győzelmet aratott, ezzel megszerezte a bajnokságban a második helyet, és bejutott az első osztályba. A döntő mérkőzést adásunk napján május 31-én játszották a fiúk. Ennek a meccsnek az eredményéről majd ők maguk számolnak be következő adásunkban. Június 6-a és 9-e között rendezik meg a Dobrovic Lovasfarmon a Vecsés Kupa elnevezésű nemzetközi fogadhajtóversenyt. Június 6-án és 7-én díjhajtás, június 8-án maratonhajtás, míg 9-én vasárnap akadályhajtás és díjhajtás szerepel a programban. Köszönöm figyelmüket, önök a Williams Televízió Vecsési Magazin című műsorának május 31-i adását látták. Friss hírekkel, információkkal egy hét múlva pénteken este 18 órakor jelentkezünk. Töltsék kellemesen az estét, viszontlátásra!